Resurs centar za Severno-banatski okrug, nezavisna omladinska organizacija Aktiv uz finansijsku podršku Ministarstva omladine i sporta raspisuje konkurs za finansiranje omladinskih projekata u cilju podsticanja aktivizma, volonterizma i humanosti mladih u Severno-banatskom okrugu. Az Észak-bánáti Erőforrásközpont, az Aktív Független Ifjúsági Szervezet, a Köztársasági Ifjúsági és Sportminisztérium támogatásával pályázatot hirdet ifjúsági kezdeményezések támogatására. Ako ste kreativni, hrabri, humani, ako želite da omogućite kvalitetniji život vršnjacima, ali i drugim sugrađanima u svojoj lokalnoj zajednici i imate između 15 i 30 godina, učestvujte u programu koji ima za cilj da podstiče aktivizam, volonterizam i humanost mladih širom Srbije. Amennyiben kreatívaknak, bátraknak és kellően emberségeseknek tekintitek magatokat, s ha nem csak magatok, hanem a közösségetekben élők számára is szeretnétek szebb és jobb életkörülményeket biztosítani. Túl vagytok a 15-ön, de még nem vagytok 30-ak, mindenképpen vegyetek részt az ifjúsági tevékenységeket, önkéntességet, valamint emberségességet ösztönző programban. Detaljnije o konkursu na www.aktiv.org.rs. Prijavi se na konkurs koji traje od 18. juna do 25. jula 2014. godine. Budi human, aktiviraj se i ti. A pályázatról bővebb információt a www.aktiv.org.rs honlapon kaphattok. A pályázat július 25-éig tart. Légy emberséges, légy aktív, te is!